Ismét eltelt egy hét, újra jelentkezik Kispad című sportmagazinunk. Köszöntöm nézőinket! Hetedik helyen végzett az NB1-es röplabda bajnokságban a Dunaferes együttese. Ebből az alkalommal a csapat edzője, Tomanóci Tibor volt stúdió vendégünk. A szakember a szezon értékelése mellett beszélt a dunajvárosi röplabda helyzetéről, valamint az utánpótlás megfelelő képzéséről is. Üdvözlöm kedves nézőinket, önök stúdió beszélgetésünk eheti adását látják, ahol vendégünk Tomanóci Tibor, a Dunaferese röplabda szakosztályának vezető edzője. Üdvözöllek itt nálunk a műsorban. Beszéljünk ez mostani szezonról, hetedik helyen zártátok a bajnokságot. Szerbusz, üdvözöllek én is. Igen, hát a felnőtt bajnokságot hetedik helyen zártunk. Én azt gondolom, hogy ez a csapatunknak egy kisebb fajta csoda volt. Ahonnét elindultunk és ahova elértünk, én azt gondolom, hogy a munka önmagáért beszél, meg hát az eredmény is. Ugye ez a hetedik hely szezon előtt, hogyha valaki ezt mondja neked, hogy ezen a nagyon-nagyon fiatal csapattal a hetedik helyen végzel, aláírtad volna ezt így láthatatlanba? Igen, természetesen, de erről már múltkor beszélgettünk, és most így a szezon végén azért egy kicsit a számíze keserű, meg a játékosoké is. Lehetett volna, én azt gondolom, hogy az ötödik helyért való csatározásért harcolnunk, de hát sajnos nem így történt. Én azt gondolom, hogy rajtunk kívülálló okok miatt, de úgy gondolom, hogy a csapatom és a vezetésünknek a nem szerénységét, hanem a biztonságát mutatja, hogy azért tisztességesen befejeztük a bajnokságot, azért hetedik helyen zártunk, és lejátszottuk a mérkőzéseket nagyon korrektül. Az, hogy ez a nagyon fiatal csapat ilyen jó szerepelt a bajnokságban, mondjuk ki, ez egy nagyon jó szereplés. Ez úgy kérdezem, hogy a magyar mezőny gyengesége, vagy a ti csapatok erőssége? Mondjuk, hogy a középmezőnyben lévő csapatokkal volt nekünk reális esélyünk, ugye jó mérkőzéseket játszani, és ez a szezon végére összejött. De emögött rengeteg munka volt, és rengeteg alázat a játékosok részéről. Ugye nagyon sokat kellett úgy játszani és sakkozni a játékosokkal, meg a mérkőzésekkel, mert azért voltak felnőtt játékosok is, akik ugye dolgoztak. Nehéz volt mindig összerakni a hétről hétre a csapatot úgy, hogy tudni valóban, hogy ki fog a hétvégén lenni, és ki nem lesz a hétvégén, de hát hála Istennek ezt is megoldottuk. Ugye a csapat az mindig nagyon fiatal, az első csapat, még talán itt a 21 éves átlag életkor sem nagyon mindig lehet rájuk kiterjeszteni. Hogyan lehet ezeket a vadakat, a fiatalokat kordába tartani? Nagyon nehéz, megmondom őszintén. Legfontosabb, én azt gondolom, hogy megragadjanak a sportág mellett. Ugye mondhatjuk úgy, hogy akik már itt vannak a felnőtt mezőnybe, és a serdülő ifjú mezőnyben ők már több éve röplabdáznak, és ezzel, hogy lehet őket egy kicsit fanatizálni, meg elhitetni velük, hogy van értelme sportolni, az eredményéségük mondjuk így, meg a játék szeretetüket kell legfőképpen motiválni, meg előrébb helyezni, utána jöhet a munka része, meg ugye ők fiatalok, mert nekik van kötelezettség, ugye az iskolába járás, nehéz összehangolni az edzéseket, mert ugye ha valaki egy profi sportot akar csinálni, vagy egy jó szinten akarja tartani a csapatát, a délelőtt és délután is kellene edzeni. Ugye nálunk hála Istennek a Hildiskola vezetői nagyon partnerek abban, hogy az órarendet úgy állítják össze, hogy tudunk reggel is edzeni, mindegyik csapatunkkal legalább heti háromszor délutánonként meg tudjuk csinálni ugye a napi edzéseinket. Ebből kifolyólag a minőséget meg tudjuk adni, és innentől kezdve, meg hát a mennyiséget is meg tudjuk adni, innentől kezdve alakul ki az, hogy most tudunk-e jó csapatmunkát csinálni, vagy egy közepes szintet tudunk dolgozni. Most szó volt a befektetett munkáról. Hogyan bírják ezek a fiatalok azt, hogy nem feltétlenül csinálhatják azt, amit ők szeretnének, hanem reggel edzés, iskola, megint edzés, és még egy kis tanulás is esetleg beleférhet? Hazudnék, ha azt mondanám, hogy könnyen, de nem könnyen. Nagyon nehéz nekik. Ugye egy rendszert kellett kialakítani az életükbe, ami hála Istennek megtörtént. Természetesen érezni rajtuk, amikor mondjuk a szezon közepén vagyunk, akkor egy kicsit fáradtabbak, egy kicsit fásultabbak, de ez nem csak a röplabdára jellemző, ez minden sportágra jellemző, hogyha ilyen szinten dolgoznak a sportolók, hogy igenis befásulnak egy picit. Ott kell egy kicsit megrázni őket, egy új dolgot kitalálni, vagy
hála Istennek, ha szerencsések vagyunk, akkor elmennek a válogatottba, ahol egy új impulzust kapnak például. Nálunk ez ugye megtörténik, mert ezeknek a fiúknak a korosztályos válogatottba azért januárban általában van nekik egy Európa-bajnoki selejtezők. Ugye a két ünnep között általában a másik válogatottak, korosztályos válogatottak összejönnek, sikerül egy nemzetközi mérkőzést vagy tornán részt venni. Szóval ott az a december-januári környék az, ahol egy kicsit úgy érezni, hogy egy kicsit elfáradnak a gyerekek, mivel ők nem csak az NB1-es bajnokságban szerepelnek, hanem nálunk a korosztályos bajnokságot is végigjátszák, mindenki a saját korosztályának megfelelően. És bizony van olyan, hogy 2,5-3 hónapig, akik kollégisták nem is tudnak hazamenni, hanem minden hétvégéjük be van táblázva. Úgyhogy azért mondom, hogy bízom benne, hogy a gyerekek megmaradnak és nem fásulnak be, de hát ezt ők tudják, meg a szülőkkel is megbeszéltük, hogy ezek az évek, ezek a szezonok, ezek kemények lesznek, amikben nem fejezik az iskolát. Hova lehet tenni a dunaújvárosi röplabdázást, vagy a Dunafereset az ország röplabda térképén? Mindenképpen az utánpótlás nevelésben ott vagyunk a férfi vonalon, az első három helyen, azt gondolom az elmúlt évek eredményei és tapasztalatai alapján lehet látni, hogy azért mindig hozunk aranyérmet az utánpótlás döntőkről, ha serdülő, ha gyermek, ifi, junior, bármely utánpótlás korosztály, mindig egy érmünk biztos van, általában aranyat mindig hozunk, és abból kifolyólag lehet, hogy van egy-kettő, ami kicsit nem annyira fényesen csillog, de egy bronz vagy egy ezüstérem azért összejön. És hát a felnőttben ugye az a probléma ugye tavaly, hogy kineveltünk ugye nagyon sok játékost, és a Magyar Röplabda Szövetség és a Sporttörvény által nem tudunk profi szerződést adni ugye a játékosoknak, ezért nem tudjuk őket itt tartani, ezért amatőr sportolói szerződésük lévén eligazolhattak tőlünk, mondjuk úgy, hogy pénz nélkül, vagy valami juttatás nélkül, amiért kineveltük őket. Ezért kellett újra szervezni ezt az évet, és ez a nehézségen a mi munkánkat. Már csak saját példámból kiindulva, kiskoromban mindig fotista vagy kézilabdázó akartam lenni. A röplabda valahogy az perifériára szorult. Hogyan lehet a gyerekekkel megszerettetni ezt a sportot? Mikor érdemes egyáltalán ezt elkezdeni? Hát igen, ahogy mondott, perifériára szorult, de miért szorult perifériára? Mert ez egy nagyon nehéz sport, én azt gondolom, és nagyon összetett sport. Itt nem csak a vagy lába, vagy kézzel, hanem itt igenis lábbal, kézzel együtt kell dolgozni, meg ugye a mozgást meg kell tanulni. Te is tapasztalhattad, amikor lejöttél hozzánk edzésre, hogy mégse olyan egyszerű, amennyien egyszerűnek látszik ez a játék. Igen, ehhez azért kell már egy fokú érettség ahhoz, hogy valaki tudjon érinteni, mert ugye mi nem fogjuk meg a labdát, hanem mi pattintjuk, és ugye a pattintás az embernek nem az erőssége, hanem mondjuk az, hogy kézzel fogni valamit, vagy odébb tenni, vagy odébb rakni. Úgyhogy igen, kell egyfajta mozgáskoordináció, kell egyfajta érettség, de hát én azt gondolom, hogy a röplabdának is vannak olyan kicsi és jól szervezett ilyen gyerek programjai, mondjuk így, ahol zsinorlabdázni, ahol még megfogással lehet játszani, rávezetni a mozgásokat ahhoz, hogy a pattintott érintést utána meg tudják csinálni, vagy elő tudják vételezni. Úgyhogy hála Istennek a Röplabda Szövetség nagyon dolgozik azon, hogy ezeket a pici gyerekeket már első-második osztályos korban is meg tudjuk fogni és szeretetni velük a röplabdát. És ugye minél érettebb egy gyerek, annál könnyebb velük dolgozni, annál könnyebb velük ugye a mozgásokat és az érintéseket megtanítani. Majd utána én azt gondolom, hogy van egy nagyon jó programja a Röplabda Szövetségnek, ez a Volley 20-20 program, ahol amatőröket be tudunk hozni a terembe és megszerettetni a röplabdát. Itt próbáljuk ugye azokat a fiatalokat, akik iskolai szinten elkezdték a röplabdát meg a sportot megszeretni, versenyeztetni. Ez azt jelenti, hogy havi vagy két havonta egy alkalom, egy hétvégén egy tornán részt venni. És hogyha itt már tudjuk őket egy kicsit fanatizálni, meg megéreztetni a röplabda ízét, onnantól kezdve már könnyebb dolga van az edzőknek is, meg a klubnak is, mert akkor le fog járni a gyerek edzésre napról napra, és ugye hát nálunk azért tudni kell, hogy minden nap tartunk edzéseket egy gyermekkorosztálytól fölfelé, és hogyha ez itt már a gyerek megszokja, és a szülő is elfogadja azt, hogy rendezett, normális körülmények között tud sportolni a gyereke, és nem kallódik el mondjuk az utcán, hanem tudja azt, hogy ő most lejön edzésre, ettől és eddig tart az edzés,
Én azt gondolom, hogy ez egy biztonságot ad mind a szülőnek, mind a gyereknek, meg egy rendszert ad az életébe. És innentől kezdve lehet mondjuk úgy, hogy kicsit komolyabban foglalkozni velük. Ha rálépünk erre a komolyabban történő foglalkoztatásra, vagy foglalkozásra a gyerekekkel, mi kell ahhoz, hogy valakiből jó röplabdázó legyen? Én gondolok itt most fizikai, illetve mentális paraméterekre. Mi kell hozzá? Elhivatottság, mindenképpen alázat, mindenképpen. És hát szeresse a sportot, meg szeressen játszani, mert ugye minden sportág egy játék. És az a legfontosabb, én azt gondolom, hogy ezeknél a fiataloknál, meg a gyerekeknél, hogy játsszák a játékot. Ne csak kényszernek érezzék, hanem igenis, amit csinálnak, azt szeressék és játsszák. Hogyha ez megvan egy gyerekbe, onnantól lehet azt mondani, onnantól lehet előjönni a fizikai és a, mondjuk úgy, hogy a szellemi dolgoknak. A dunaújvárosi röplabdázásra egy picit visszatérve, de hogyan látod a röplabdázás, a dunaújvárosi röplabdázás jövőjét? Lehetett a csapat egy nagyon jó és kiforrott, egységes felnőtt csapat, vagy a dunaújvárosi röplabdázás, most mondom így megmarad, nem degradálva, az utánpótlás nevelés szintjén, ami szintén nagyon fontos ugye a sportban? Nagyon jó kérdést tettél föl. Hát mi szeretnénk nagyon jó szinten működni, még bajnokcsapatot összehozni, de hát ezt mindenki tudja, hogy ez pénz kérdése. Ugye meg szponzorok vagy támogatóknak a jelenléte lenne Isten igazából perdöntő. Én azt gondolom, hogy ha valaki látja azt a munkát, vagy látja azokat a dolgokat, amiket mi így csinálunk, és azonosulni tud velünk, akkor igen, egy pár éven belül lehetne egy magas szintű csapatot elő, vagy megtartani, előhalászni, de ha nem, akkor szeretnénk ezt a jó színvonalú utánpótlás képzést megtartani, és ugye ebből profitálni ugye a felnőtt csapatnál is. Relatív, én azt gondolom, hogy középszinten maradni, én azt gondolom, hogy az a munka, amit mi elkezdünk és megcsinálunk, tudni kell, hogy honnét indulunk és hova érünk el. Ugye itt beszélgettük az idei évről. Ez az idei év a felnőtt csapatnál, ez a hetedik hely, ez olyan volt, mintha megnyertük volna a felnőtt bajnokságot ennek a korosztályú csapatnak. Azért mondom, mert mérlegelni kell. A helyezés nem mindig mutatja azt a befektetett munkát, meg azt a pillanatnyi állapotot, ahonnét elindultunk és ahova elértünk. Remélem, akkor nem sokára egy újabb bajnoki aranyéremnek tapsolhatunk. Tomanóci Tibornak a beszélgetést, önöknek pedig a figyelmet köszönöm. Ennyi volt mára a Sportré, jövő héten újra találkozunk. Negyedik helyen zárta a női kézilabda bajnokságot a dunaújvárosi Kohász együttese. Mátéfi Eszter tanítványai heroikus küzdelemben végül 7 méteresekkel maradtak alul az Érddel szemben. Hrozik Hulk Gábor pedig Magyarország harmadik legerősebb embere lett. Nézzék meg az elmúlt hét legfontosabb történéseit. Jakabnak nem íveli most középre, Jakab teszi ezt meg, és Antal nyomja. Idegenben lépett pályára a Dunaújváros Pase az OTP Bankliga 28. fordulójában. Artner Tamás együttese ezúttal Pécsre látogatott. Az első játékrészben felváltva forogtak veszélyben a kapuk, bár főként a hazaiak támadtak. A félidő hajrájában Eppel Márton rontott nagy helyzetben, így 0-0-ás döntetlennel vonulhattak pihenőre a csapatok. A találkozó 80. percéig nem változott a játékképe, mindkét együttes egymás után alakította és hagyta ki a nagyobbnál nagyobb helyzeteket. Ekkor azonban egy kapu előtti keveredés után Frölich elé került a labda, amit gólra váltott, megszerezve ezzel a vezetést a Baranya megyeieknek. Ezt követően támadott ugyan a vendégcsapat, de gólt ismét a pécsiek szereztek, eldöntve ezzel a mérkőzést. A vereséggel a dunaújvárosiak ismét kieső helyen állnak. Bőr. Jól kanyarít középre, Nikházi fejjel. Remekül szerepeltek a Dunaferese kajakkenu szakosztályának versenyzői a hétvégén. Hajdú Jonatán a 7. helyen zárt a Portugáliában rendezett világkupa futamon, a kenu egyesek 200 méteres versenyszámában. A Magyar Kajakkenu Szövetség szónoki ifjúsági és U23-as rangsoroló viadalán Németi Konrád 1000 méteres egyesben és párosban is nyerni tudott, 200 méteren pedig harmadik lett. Elhunyt Jung József a Dunaújváros Pase egykori labdarúgó edzője. Józsi bácsi 1998-ban Székesfehérvárról érkezett Dunaújvárosba.
Kollégái, egykori játékosai lelkiismeretes, korrekt szakembernek jellemezték. Az egyesület szinte minden korosztályos, illetve felnőtt csapatánál edzősködött, az utánpótlás együttesekkel számos bajnoki címet is nyert. Józsi bácsi 61 éves korában nyugdíjba vonult, de a Hilt kollégiumban tovább dolgozott. Jung József 66 éves volt. Az Ér csapata látogatott a dunaújvárosi sportcsarnokba a bronzcsata második mérkőzésén. A két győzelemig tartó párharc első felvonását a Pest megyeiek nyerték. Az első gólra csaknem 3 percet kellett várni. A sok szabálytalansággal tarkított első félidőben főként a védekezés dominált, mindkét csapat sok támadásbeli hibát vétett. Az adott kapokból a vendégek jöttek ki jobban, akik 13-10-re vezettek az első félidőt követően. Ötnullás rohammal nyitotta a második játékrészt a Kohász, amivel átvette a vezetést a hazai együttes. Ezt követően szorossá vált a találkozó, fej-fej mellett haladtak a felek. A záró negyed órára két gólos újvárosi vezetéssel érkeztek a csapatok. Az izgalmas hajrá után a rendes játékidő 22-22-es döntetlennel ért véget, így következhettek a 7 méteresek, ahol 5 kör után mindkét csapat 2-2 büntetőt hibázott, majd a hazaiaktól Takás Dusmáta, valamint Triscsuk Krisztina is rontott, így az Érd végül megszerezte a bronzérmet. Itt ezen a meccsen visszahozni, mikor az ellenfél vezetett, az hihetetlen nehéz volt. És nagyon készültünk erre, hogy nehéz lesz. És azt gondolom, hogy ezt úgy, ugye be ezt tudták a lányok, úgyhogy nem érte őket meglepetésként. És hát ez egy régi igazság, hogy az utolsó pillanatig kell küzdeni, és csak utána lehet sírni vagy örülni. Mátéfi Eszter a hazaiak vezető edzője kiemelte. A sok támadásbeli hiba okozta a vereséget, ugyanakkor büszke a csapatra, az egész évben nyújtott remek teljesítmény miatt. A történelem ismétli önmagát, úgy látszik, hogy a tavalyi bronzmérkőzés megismétlődött. Én csak gratulálni tudok a csapatomnak, azt gondolom, hogy felemelt fejjel jöhettünk le a pályáról. A lányok mindent megtettek, hogy ezt a mai mérkőzést megnyerjük. Sajnos a 7 méteres egy kicsit szerencsejáték is, megint nem velünk volt fortuna. Most egy kicsit talán én is csalódott vagyok, mert nekem ez már a harmadik bronz érmem úszott így el 7 méteresekkel. Én azt kértem a lányaiktól is, hogy büszkék legyenek erre az idei évben, amilyen teljesítményt nyújtottak. Ugyanígy kell folytatni a jövőben. Vannak játékosok, akik ugyan eligazolnak tőlünk, érkeznek új játékosok, de ezt a hozzáállást, ezt a küzdeni tudást, ezt a szellemiséget meg kell tartani. És mint láttuk Teltház előtt ilyen csodálatos közönség előtt, reméljük, hogy jövőre megint oda kerülhetünk, hogy éremért játszhatunk. Nagyon hullámzó volt a mérkőzés, és sajnos a végére pont úgy jött ki, hogy a hullám rosszabbik végén volt a csapat. Lehet az ilyen szituációkra készülni? Én azt gondolom, hogy a végén már megint följöttünk, mert hogy mi egyenítettünk ki. Ott az első fél időben megint 10 gólt lőttünk, 13-ot kaptunk, az nem sok, de a támadó játékunk akadozott. Voltak pontatlanságok, emberelőnybe elpasszoltuk a labdákat, tehát technikai hibákat védettünk. 11 technikai hibánk volt az első fél időben, ami egy mérkőzésre elegendő lett volna. Aztán a második fél idő elejét nagyon-nagyon jól megnyomtuk, ott volt egy 5-0-ás sorozatunk, ha jól emlékszem, és ott sikerült visszajönnünk a mérkőzésbe, sőt átvenni a vezetést, utána megint jött egy hullámvölgy, akkor meg az Érnek mentek jobban a dolgai, és a végjátékban még a lányoknak volt annyi lelki erejük, meg szívük, hogy sikerült döntetlenre hozni a rendes játékidőbe az eredményt. És a 7 métereseknél pedig egy kicsit túl korai volt az öröm, mert elfelejtettük azt, hogy mi kezdtük a 7 méteres párbajt, és ezért az Érnek még 3 7 méterese maradt. Sajnos talán egy kicsit túl hamar kiengedtek a játékosok, de még egyszer mondom, senkit sem elmarasztalni, sem szidni nem szeretnék, sőt, inkább gratulációt érdemel ez a csapat, úgyhogy a sérültjeink azért nekünk nagyon hiányoztak, azért talán jobban együtt volt, vagy hosszabb volt a kispadja. A csodálatos közönségünk végig mellettünk volt, úgyhogy én úgy gondolom, hogy szégyenkezni valókunk nincs. A női kézilabda bajnokság 2014-2015-ös kiírásában az Érd a harmadik, míg a Dunaújváros a negyedik helyen végzett. Már benne vagyok, benne miért?
Rozik Gábor, a dunaújvárosi erőember már a következő versenyére készül, pedig a minap éppen az ország harmadik legerősebb emberének bizonyult. A magyar erős emberek szervezete által megrendezett celldömölki megmérettetés 8 versenyszámból állt, és az utolsóig kérdéses volt a győztes kiléte. Elégedett vagyok végül is az eredménnyel, de cél az első hely lett volna mindenképp. Azon a versenyen a szerencsének nagy szerepe lett volna, az egy kicsit elpártolt tőlem, nagyon-nagyon szoros volt végig az első nap, 3 voltunk holt versenyben első helyen, szorosan mögöttünk a második helyen 2 volt verseny, tehát roppant izgalmasan alakult az első nap, a második nap azért már 3 elszakadtunk a mezőnytől, de nagyokat csatáztunk, körbeverések voltak, és az utolsó szám után sem lehetett egyértelműen tudni, hogy most ki lett a bajnok, tehát elég izgalmas volt, de összességében elégedett vagyok a harmadik helyen. De hogyan érzed egy ilyen verseny után, mi az, amit még esetleg javítanod kellene, hogy ez ne csak harmadik hely legyen, hanem az első? Hát igazából hatalmas nagy különbség van a között, ahogy én készülök föl, és ahogy a két versenyzőtársam, aki ugye első-második helyen végzett, óriási különbség van az anyagi háttér között. Tehát számszerűsíteni most inkább nem akarok, de ott nullákkal több majdnem a felkészülés, szóval egész más. Olyan feltételekkel lényegesen jobb lennék, úgy gondolom, de viszont ahhoz képest nem voltak annyival jobbak nálam, úgyhogy ezért is elégedett vagyok ezzel, amit most össze tudtam hozni saját erőből. Ez a verseny most lezárult, mi lesz a következő, illetve mik lesznek még a következő ilyen megmérettetések? Hát igen, egy kicsit visszábugranék, azzal kezdeném, hogy a tavalyi év végén volt egy műtétem, de viszont szerencsém volt, januárban el tudtam kezdeni a felkészülést. Aztán a fedett pályás országos bajnokságot meg is nyertem, egy viszonylag erős mezőnyben, annak örültem. Utána pedig csak erre az országos bajnokságra készültem, tehát a fedett pályás után ez az országos bajnokság ugye a legrangosabb esemény nálunk. Ennek van egy előselejtezője, amiből emberek bekerülnek a selejtezőbe. Ez volt Kelet és Nyugat-Magyarország legerősebb embere. A nyugati részt sikerült megnyerni, tehát Nyugat-Magyarország legerősebb embere lettem. Ezzel alanyi jogon bent voltam a döntőben, ahol ugye beszéltük, hogy a harmadik helyet sikerült elhoznom. Most hétvégén is megyünk, szinte minden hétvégén lesz versenyünk, de a következő rangosabb esemény, az 2 múlva lesz a páros magyar bajnokság. Annak Sebestyén Jánossal vagyunk a címvédői. Tehát próbáljuk a címet mindenképp megvédeni. Nagy csata lesz az biztos, mert mindenki készül erre is. A dunaújvárosi versenyző a 8 versenyszámból a súlypiramist, valamint a viking nyomást is megnyerte. Emellett a súlydobásban és a kerékforgatásban 2. lett. Igazából mindiget szeretem, mert annak idején, mikor nekiálltam, ez már 11 éve, hogy űzem a sportot, akkor voltak lukas számaim, amik annyira nem mentek, úgyhogy azokat álltam neki fejleszteni, és azokba elég jól föl sikerült jönnöm. Úgyhogy, de igazából a cipelős, rohangálós, dinamikusabb számokat szeretem. Aki most megnyert az országos bajnokságot, Szabó Zsolt, 5-ször sikerült neki ezt megnyernie, úgyhogy örökös magyar bajnok lett ezzel. Ő fizikailag lényegesen erősebb nálam, de robbanékonyságban, fürgeségben meg én vagyok a jobb, és ide igazából minden kell. Most inkább olyan számok voltak az országos bajnokságban is, ahol inkább a statikus erő volt, ami dominált, ami nála több volt, úgyhogy így sikerült. Rozik Gábor alias Hák elmondta, az idei évben az új versenysorozatnak köszönhetően nagyon fontos, hogy minél jobban szerepeljen az elkövetkező magyar kupákon, hiszen az évvégi összesített rangsorba ezeket is beleszámítják. Mert ilyen a box. Na de milyen? A DSTV szerkesztői ezúttal az ökölvívásban teszik próbára önmagukat és egymást is. Egy hónapon keresztül készülnek egy mindent elsöprő ütközetre, amit egymás ellen vívnak majd. Rendhagyó sorozathoz érkezett a próbapad. Az elkövetkező hetekben Gyöngyösi Péter kollégával az ökölvívás rejtelmeibe kalauzolnak minket. Egy hónapon keresztül igyekszünk minél több boxedzésen részt venni, a hónap végén pedig egy mérkőzésen megmutatjuk, mit tanultunk az elmúlt időszakban. Felkészülni? Vigyázz! Gong! It's 99 to 1.
bemelegítést követően tükörből megtanulhattuk az alapállást, mik azok a kiütési pontok, valamint az alapvető ütésfajtákat, és azt is, hogyan kell egyáltalán ütni. Alapok elsajátítása után felkerültek a boxkesztyűk, és elkezdtük a páros gyakorlatokat. Kipróbáltuk, milyen szemben állni egymással, és várni, hogy a másik fél álcsúcson verjen. Box természetesen nem csak az ész nélküli vagdalkozásról szól, elképzelhetetlen védekezés nélkül, éppen ezért az ütés kombinációk mellett igyekeztünk minél jobban elsajátítani azok kivédését is. Van az újabb sportág, a box lett. Eljöttünk az első edzésünkre, neked hogy tetszett? Hát a tévében 20-szor láttam a Rockyt, de azt hiszem, hogy a tetoválások és a Mayweather meccsek nézése ehhez kevés lesz. Na és neked? Szerintem nekem nagyon-nagyon jól ment, és kívülről várom, hogy megnézhessem a meccsünket, ugyanis hihetetlenül jól fogunk szórakozni, szerintem közben is, és utána, amikor visszanézzük, akkor is. Hogyan fogjuk folytatni? Hát mindenképpen járunk szorgalmasan, hogy minden jobban felkészüljünk a másikból. Prima. Ennyi volt már a kispad. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Ne feledjék, jövő héten ugyanebben az időpontban várjuk Önöket. Tartsanak velünk továbbra is, viszontlátásra!